Európa-bajnok, Kati Béla a testépítő világbajnok, és Kati Béla az erős ember. Egy 29 éves srác, aki 3 év alatt 3 számban tört az élre. Egy nap 7-8-szor rendszeresen, bőségesen étkezni, ez a lényege. A zord külsejű, de annál érzőbb szívű izomkolosztus most úgy döntött, erős embernek áll. Hónapok óta edz élete első ilyen versenyére. A felkészülés helében azonban egy kőgolyó cipelésekor leszakadt az egyik bicepsze. Most már felkarcsontra van levarva, ezért funkciókiesés van. Nyomásokban nem olyan stabil a nyomásom, illetve 10%-os erővesztés várható. Ez már a verseny helyszíne. Itt 100 kg alatt még segítőt sem látni. Ezek pedig a kellékek. Egy 16 tonnás zsírúj kamion, 400 kg lengősúly, egy 1680 kg-s autó emelgetéshez, és az elengedhetetlen súlyzók. Ami itt van előttem, ez a szimpatikus 80 kilós kézisúlyzó, ezzel lesz aki bevállalja. Aki úgy érzi, hogy ez sok neki, amin ülök, ez 63 kilós, ezzel is nyomhat. Dugd be a polót, majd ne seggembe be van, mint egy kifogatja. Az a tapsorra felekeld el! Hallod? Végy 8 humorérzékkel megáldott versenyzőt, egy vicces konferenciét, és tudni, hogy a közönség nem fog unatkozni. Ádi egyébként nagyon izgult a versenyre, már tegnap elindult. Mosó-Magyaróváról, Győrbe hívott fel, hogy ő itt van, mondtam, hogy holnap indulunk, úgyhogy várj egy kicsit. Gyerünk! Húzzatok! Meglátjuk, ami jól. 16 tonna után pedig egy kis felüdülés személyautó formájában. Előre kellett volna állni, Ádi. Csak hibbatanában, mert nehéz egy kicsit. Nehéz, de inkább technikai. 12, ne beszélgességünk, de legalább csináljuk, mint a nehéz lenne. Hát a testépítés nehezebb, engem elviselni. 8. Még ennyi soha nem nyomtam még edzéssel se. 1. Megvolt az első, kicsit óvatosabban figyelj saját magadra is, de legfőképpen a súlyzóra. Elindult a óra. Szép lassan ezzel is dolg is. Gyere, nem teszed rá! Most meg a példán! Nagyon nehéz, és már nagyon fájt meg. Nem vagyok én ezt hozzászokni. És íme az az ember, akit ebben a számban még senkinek sem sikerült legyőznie. Péter nyugatos meghazudtoló sebességgel vágtázik 25 métert a vállán lévő 400 kilós teherrel. Hát sokan kérdezték már tőlem, hogy mi a titkom ebben a versenyszámban, magam sem tudom, valószínűleg jó edzést csinálok. Ez pedig már az utolsó próbatétel, 2 70 kilós kofferrel kell 15 métert menni, majd levezetésként ismét autót emelni. 9, de ne legyen 10. 4-et fog húzni. Megvan. Jövőre meg testépítő világbajnokság készülök megint. Mert hogy Béla soha nem nyugszik, úgyhogy jövőre megint ledobja kilóit és szálkásítva látható majd. Hogy erejének titka miben rejlik, nem tudni, de az biztos, hogy egy jó hátbaverés adrenalinbomba számára.